csak megjöttünk az állomásra. Hogy melyik a vonatunk, azt nem tudjuk. De lehet, hogy kiírja. Dunaújvár, Oroszlány. No, mi van? De bocsi, hogyha így valamiért hullámzik, nem tudom miért. Lehet, hogy ez egy hülye kérdés, mert látom. Lehet, hogy nektek nem hullámzik, de nekem igen. Nem tudom. Balatonfüred, Győr, Székesfehérvár, Keszthely, Oroszlán, Szombathely. Fonyód, tudjátok. El van olvasva. Szóval nem tudom. Nem tudjuk, hogy melyik vágány lesz. Igen. Ez a baj. Meg videó lehet, hogy nem jön át, de ez... Aha, valami már van. Értesítjük kedves utasainkat és a vonatra várakozókat, hogy a Székesfehérváron át Balatonfüred felől 13 óra 29 perckor érkezünk a Tisza Interrégió vonatpálya, miatt előreláthatólag 25 percet késik. Aha, hát az... Bár nem, mi nem arra megyünk szerintem, remélem. Bár azok a vonatok szerintem már 364 milliárd évesek, de... Érdekli a francot, tudjátok? A Normális. második vágányra szerelvénylálék vannak be. A vágány mellett kérjük Ja, az a második, ott ahogy látjátok, az is második. És olyan, A második vágányra szerelvénylálék vannak be. jó, elmondtad. Kérjük figyelmet. Elmondtad, köszönjük, nem kell megismételni. Köszönjük szépen. A második vágányra szerelvénylálék vannak be. Fog már be! Kérjük figyelmet. Jó van, köszönjük szépen, nem kell többször elmondani, mert nekem már mindjárt beszakad a dobhártyám. Köszönjük. Egy 10-es személyvonat érkezett Győr előtt a 10. vágányra. Akkor, jó. Most megkeres. Hát tudjuk, hova kell menni. Neki úgy éhezem, nem mindegy. Bár igaz, 2-es vágány, de hát nem annyira. Na jó, jelentkezem, ha majd jött a vonat, mert én ezt nem fogom kihúzni. Jelentkezek, ha jött a vonat, de császtok.